Az elmúlt évben két országos döntőt is rendezett a Megyei Diásport és Szabadidő Egyesület, amely ebben az esztendőben a legnagyobb létszámú döntő házigazdája. A negyedik korcsoportos, azaz 7.-8. osztályosok fináléjában négy sportág képviselői mérik összetudásukat. Nyíregyházán a labdarúgás, a röplabda és a kosárlabda, Kisvárdán pedig a kézilabda torna mérkőzéseit bonyolítják majd. Összesen 88 csapat, 1002 versenyzője és 178 testnevelő várja a rajtot. Szabolcs-Szatmár Bereg megye képviselői a fiú röplabda kivételével mindkét nemben ott lesznek minden is sportágban. Ez egy hatalmas kihívás a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület részére, hogy ezt az országos összemont labdajátékok döntőt megrendezhetjük. Szeretnénk megköszönni a Magyar Diáksport Szövetségnek azt, hogy megbíznak bennünk, és bízunk benne, hogy egy olyan színvonalú döntőt tudunk majd megvalósítani ez alatt a négy nap alatt, amelyet tavaly már sikerült. Viszont tavalyitól ez egy valóban egy nagyobb falat, hiszen a három sportág után most négy sportágban kell megrendeznünk ezt az összemont labdajátékok döntőt, hiszen a kézilabda, a kosárlabda és a röplabda sportágok mellett a labdarúgásban is folynak majd versenyek. A kézilabda sportág lesz Kisvárdán, a másik három sportág, tehát a röplabda, a kosárlabda és a labdarúgás, az pedig Nyíregyházán különböző helyszíneken. Valóban nagy falat, de bízunk benne, hogy sikerül megugranunk a lécet, és mindenki majd olyan szájízzel távozik Nyíregyházáról, hogy csak kellemes emlékeket visz magával, és hát abban is nagyon bízunk, hogy azért a megyei csapatok olyan eredményeket fognak elérni, amelyre büszkék tudunk lenni majd. A program június 7-én csütörtök este a Continental Arénában rendezett megnyitóval kezdődik. A pénteki és szombati csoportmeccseket követően a vasárnapi helyosztókkal zárul majd az összevont labdajátékok országos döntő.